Üdv mindenkinek, sziasztok! Itt vagyunk újra egy új autós adással, ami hát kellően halk lesz, mert hogy villanyautókról van szó, és rögtön Csabihoz fordulok, hiszen a két autó között igazán nagy különbség hivatalosan a leírás szerint nincs, egyébként meg óriási különbség van a két autó között. Először is mondd el, hogy mi a két autó hivatalos neve, és aztán kezdjük el bemutatni az egyszerűbbiket. Jó, milyen hosszan, mert hogy hát a műsoridőnk az 0,5 óra között tudok róla beszélni. Ne azt, amit a rádióban előadsz, közben mész elő. Ja, ne ilyen Már sajtóanyagot. mentem mögötte, aztán pont ezzel mentem mögötte, amikor mondta a hülye sajtónak. Hogy... Ja, a sajtó bemutattam, ő volt a The One, hát te meg a kis hát a gyári instruktor ki lenne, hát. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Szóval az i4-esekről van szó, mindkét verzió, két különböző verzió, amit itt láthatunk. Van egy 40-es, meg az M50, ami ugye egyből egy M-Performance modell. Gyakorlatilag a legnagyobb különbség a kettő között az, hogy a Bordeaux, a 40-es az hátsó kerékhajtású, a kék, az 50-es az összkerékhajtású, valamint teljesítményben is természetesen van különbség. A hátsó tengelyen lévő villanymotor az ugyanaz, mint a kettőbe, 340 lóerő. Csak a kék az meg van fejelve még egy első villanymotorra, ugye ezért összkerékhajtású, és az 544 lóerős. De a Bordeauxra visszatérve. Bocsánat, csak hogy most észrevettem, hogy ugyanúgy, mint a hülyéknek úgy magyarázza neked. Tehát, hogyha BMW-ről magyar, akkor nagyon ilyen szájbarágosan, hogy hátsó tenge. Megváltozik a hangszíne, igen, és választékosabban beszél. Van egy ilyen PR kapcsoló hátul, nem? Nem amit mond, csak ahogy mondja, hogy tudatosuljon, hogy ide figyelj, tenge, első tenge. Hátsót, ezt ki meg fog csúszni az elágazásban. Jó, M-sport csomag van rajta, ez nagyon fontos, mert ezért néznek ki ugyanúgy, vagy hasonlóan a két autó. Ami még fontos egyébként, hogy kb. 160 kg-val könnyebb egyébként a 40-es, hiszen az elejében nincsen motor. Az akkumulátorcsomag ugyanaz, mind a kettőbe, tehát súlyba, csak az első hajtás hiánya okozza a különbséget. Ettől függetlenül nem lesz egy könnyű autó, mint egyik elektromos autó se, tehát ebbe se rosszabb, se jobb más elektromos autóknál, úgyhogy nagyon kíváncsi leszek. Szerintem utcára a 40-es az egy hibátlan választás, mert azért a 340 lóerő is bőven elegendő hátsó kerékkel. Persze, aki összkerékhajtást szeretne, meg ezt az extra erőt, akkor az M50-est is választhatja, de nagyon kíváncsi leszek, hogy itt ezen a kis pályán mi az, ami dominálni fog, inkább a nagy lóerő, de a plusz súly, vagy pedig inkább a filigránabb alkat. János, ugye volt szerencsénk utcán tesztelni a kéket, hát, konkrétan igen, azt az autót, ezért mondom, hogy abból még nekem is vannak élményeim. Azóta is keresem a szememet, mert valahol elfordult hátra. Nagy kedvenced volt, és ugye annál a tesztnél azt mondtuk, hogy ez az első olyan elektromos autó alattunk, aminél nem érezzük az igazi hátrányát ahhoz, hogy az elektromos azon kívül, hogy töltögetni kell, minden másban megfelelt egy normál benzines vagy dízel élménynek. Ugye a 4-es Grand Coupé-ra épül, ezt Csabi nem mondta, és így pont ezért... Bocsánat, erős van egy 5 percem, ha akarod. Nem kérjük. Majd mikor jön a 4-es Grand Coupé, ugye hetek múlva jön, vagy akkor... PR Csabát kérjük. Szóval, és ugye emiatt szerintem olyan nagyon az élmény megvan benne, ugye én csak az erősebben mentem, a rendezvényen is, meg ugye külön is, nagyon szegényke. Megy. Igen, nagyon megy. Az engem zavar, hogy mennyivel nehezebb, tehát hogy mivel volt nálam M40i tesztautó is, és azért érződik nagyon a különbség, de összességében mégis a vezetési élménye, meg minden úgy, ami úgy az egész autót jellemzi, az sokkal közelebb állt hozzám. Eddig a Taycan volt az egyetlen Porsche, ugye, ami elektromos autónként azt mondtam, hogy talán így eljárnék vele, úgyhogy élvezem is vele a menést. Ugye most ez a következő. Ettől függetlenül szerintem a BMW kínálatában az X3 a leglogikusabb választás elektromos autóként, vagy ez? Tehát az M50 végülis az nagyon közel áll hozzá, igen, csak hátsó motor, csak hátsó tehát, hogyha valaki a zöld világban született, akkor az egy kicsit ilyen határmesdje. Hát az egy M-Performance modell, de az viszont tök jó, hogy általában más gyártónál, ha a gyöngébb változatot veteszed, a kisebb aksit is kapod. Ebben nem. Ebben ugyanaz az aksi van, és ergo ugye, ha egy motor fogyaszt
a 2 helyett, akkor ha nagyobb a hatótáv, tehát ezzel messzebbre is jutsz. Elvileg az VLTP 590. Úgyhogy én erre nagyon kíváncsi voltam, mert az M-Sport csomaggal lehet, hogy valami hasonló élményt ad, nem megy annyira, de viszont egy használható utcán. Játszátok le, és gondolom most nagyon nagy harc lesz, hogy ki megy először, mert hát azért a villanyautóknál majdnem mindig a második még ember. Még egy ide tartozó, de nagyon fontos információ. A M50-esnél, bár arról nem beszélünk most, annak a súly aránya, ugye a BMW-nél mindig azt szoktuk mondani, hogy 50-50%, de ennél a modellnél 52 hátul, 48 elől, viszont a 40-esnél ez még inkább a hátsó tengely arányában. Porsche is. Igen, tehát hogy a hátsó tengelyt jobban terheli, tehát arra most számítok, hogy... Most azt próbálod elmagyarázni a nézőknek előre, hogy majd ne csodálkozzanak, ha keresztbe jössz az villanyautóval? Nem, pont az, hogy én abban bízom, hogy jó tapadása Aha. lesz majd. Jó. Kíváncsi vagyok. Kiderül. Meg egyébként kíváncsi vagyok a két kör közti különbségre, hogy tudja-e tartani. Menjen a reklám Csaba. Emrek, PR Csaba. Egy kört gurulok azért vele. Ja, persze, már így is mentél vele annyit. Fogyasszat, persze. Ezzel soha nem mentem. De nem, de i4-essel. Hát azzal már igen. Hozzon már, igen. Az... De hát azzal már te is. Igen. Most, hogy azzal sokat jártam és tetszett, szerintem ez a jobb választás valószínűleg. Az nekem is nagyon tetszett, de egyébként említetted a Porsét, ugye a Taycan, az volt a másik, ott ugye a szügyem ment hátra nagyjából az ülés mögé, amikor elrajtoltál vele, úgyhogy igen. Ez mind a kettő nagyon, nagyon nagy élmény volt, köszönöm szépen. Csodálatos jó dolog veled egyébként a garázsban együtt dolgozni. Szegény nézők ezt nem értik, hogy nekem mit kell csinálnom. Azért páran cserélnének veled, hogy... Biztos vagyok benne. Írjatok. Te szegény. Esetleg navigátorülésbe is, ha valaki. Hogyne. És ügyes, mert azért nem árt. Hát ugye itt kezdődnek a bajok, hogy nem enged bárkit maga mellé. Nem olyan egyszerű világ az. Kivéve azokon a versenyeken, amikor tudom kívülről a pályát. Képzeld el, hogy most nem is meséltem nektek tegnap a Parkfermébe, de akkor ez hát jó pár hónappal ezelőtt volt a horvát VB-n. Van a junior kategóriában, ugye, ami egy nagyon drága feltörekvő tehetségeknek, Rally 3-mal, Jani kedvencével junior. Van benne egy McRae nevezetű, és nem szabad összekeverni a fehér McRae-re, mert ez egy fekete McRae. Ez egy kenyai fiatalember, Kirmati McRae. Itt mindenki kék, nem? Vagy úgy. Tehát Black Lives Matter srác. De egyébként nagyon-nagyon kultúrált és nagyon kedves fiú. Hát mondjuk úgy, hogy ő a záróautó tempóját tudja a juniorban, de képzeljétek el, hogy sikerült késsen 5 percet az egyik gyorsnál, vagy egyik ilyenél, és a navigátora, junior világbajnokságról beszélgetünk, ez behozandó, beküldte a következőjére 5 perce korábban. Ennyit arról, hogy kiülhet János mellé. Ha VB lehet ilyet csinálni, akkor ollé. De képzeld el, nem oldódott meg az 5 perccel. Úgy rögtem tehát gyakorlatilag dobták a versenyüket, ha valaki nem értené, mert annyi büntetést kaptak. Ezért kaptak egy 5 percet. Aha. Ő kikapcsolható teljesen a DSC. Milyen érdekes, hogy erre utaltam, de majd jobban fog betapadni a hátulja. Hülye dumájával. PR Időre fog menni szerintem. Hát persze. De ha ő nem, akkor én igen, mert azért legyen valami összehasonlítás. Hát nyilván majd a kéknél az az alapkérdés, amit mindenki feltesz a műsor előtt, meg én is fel fog tenni, hogy Taycan és Tesla verhető-e vagy nem. Egyébként ezt a kékes utalást, ezt tudod, nem? Ez igen. Vicces. Igen. Ez világos kékek előre, sötét kékek hátra. Figyelj, a hangélményben nem fogunk. Pont ezt akartam mondani, hogy mindenki, aki itt van velünk, meg mi is néma zsebben csenddel nézzük, de azért van néma zsebben csend, mert hát ő se hangos. De megy. Egyenesben kifejezetten nagyon halad. Igen. Amikor ilyenekkel fognak driftelni egyébként. Hú, de érdekes lesz, amikor elektromos hajtás driftel egyébként szerintem pont. Hát miután egyenletesen ad le. Igen. Na jó fiú. Rendes gyerek. Ott már az tömeg azért. 106 az átmeneti sebessége, az egyébként így visszagondolva az elmúlt időszakunkra, az nem olyan rossz, azért ilyen komoly versenyautókkal mentek oda be 120 körül, igen. 110 környékén meg a nagyon erős utcai autókkal. Tehát a 106, ez olyan, mint Csernobil. Nem rossz, de nem is halálos. Vagy hogy volt? Hogy volt, Laci? Ő nem ismeri ilyen viccet. Ezt sem nézzük, nem mindegy. Nagyon érdekes. Történelem. Mi az? Csak a hegymászás. Egyébként nem is billeg annyira, mint vártam. Nem sportcsomag, már érve. De egyébként a mozgásán egy kicsit látszik, hogy hátulra van a súly, vagy a tömeg.
első kör 49,778 ezred. Teljes idő 1 perc 34,597. Sok-sok mindent tudunk értékelni. Ugye megvan az időnk 49,778, ami, és akkor mondom először a villanyautók között, ott kérlek szépen a Model S 85 tudott 49,506-ot, és a Taxi, a Model X90 azt tudott 49,747-et, tehát gyakorlatilag azzal van századokra egymás mellett, és az iX3 előtt van 2 másodperccel, az nem számít BMW-ből. BMW-ből a 33. ideje van egy körön, ha majd átvált a rendszerem, Tuning M5 Lumma és M135i X-Drive, meg 640D Grand Coupé ilyenek, de hát én azt gondolom, hogy visszalépek a villanyra, mert hogy ez a lényeg. Milyen volt az élmény? Egyébként nagyon jó volt, nekem tökéletesen megfelel az, hogy hátul hajt. Nyilván nem megy annyira brutálisan előre, de azt kell, hogy mondjam, tényleg a hétköznapokban ez is bőven nagyon megy, tehát hogy abszolút jó. Jól lehet játszani a hátuljával, ez kifejezetten tetszik. Arra kell figyelni, hogy a féktávoknál azért érződik a tömege, tehát úgy meglassul, de az elejét el kell fordítani. Tehát ilyen szempontból, bocsánat, de kicsit olyan Porsche, tehát az egyensúly tekintetében, hogy az elejétre koncentrálni kell, hogy be tudjad fordítani, és ha az már megvan, akkor hátuljával szépen tudod igazgatni, és tök jó hagyja magát. Tehát ugye kikapcsolta a menetstabilizátor, mint látható, és tényleg szépen lehet vele játszani, úgyhogy most nem azért, de bevallom őszintén vezetési élményben jó, azon kívül, hogy semmi hang nincs, és fogalmat sincs, hogy mennyire mész, vagy hogy van, vagy mi van, de szépen lehet illeszgetni ebben a méretosztályban. János, nézzük meg, hogy mit tudsz vele, meg hát nézzük meg, amikor visszajössz, hogy mi a véleményed róla, hogy jobb-e, mint a másik. De gyakorlatilag azért azt kell mondanom, hogy az elektromos meghajtású autók között ugye 8. helyen van, és csak Tesla meg Porsche van előtte, viszont azok közül meg az összes. Tehát ő gyakorlatilag a legjobb villany BMW. Igen, mondjuk ilyen, tehát a többi az mindegyik sokkal erősebb volt ennél. Tehát, hogy ebben a teljesítményosztályban egyedül az iX3 volt, mert az összes többi az jóval erősebb, meg összkerekes volt. Tehát azok igazándiból majd a kéknek kell ezekkel versenyezni. Ilyen, ami kétkerékhajtású és 340 lóerő, tehát ez az iX3 volt, ami logikusan azért lassabb nála. Ami érdekes egyébként, hogy a Mach-E azt szerintem még hasonlítható lenne talán hozzá, azt nagyon megveri, az 52-800-at. Ford Mach-E, igen, az 52, hát az nagyon. Az nagyon, igen. Közben egyébként megy a rendezvény szerintem, csak nem vettük észre. Mindegy. Ez már csak egy ilyen adás. Csendes és gyors. Mint egy jó gyilkos. Egész őszintén, hogyha ilyen autóban gondolkodnék, akkor én nagyon megfontolnám a 40-es kivitelt, ha valakinek az összkerékhajtás nem életbevágó. Olcsóbb, jobb hatótávval. Igen, mert aksiba ugyanazt kapod. Igen. És egyébként azért lássuk be, hogy 340 lóerő 340 lóerős kevés, nem? Hát ez, hogy kevés. Hát azt szoktuk mondani, hogy 300 fölött utcai sofőrnek teljesen fölösleges autót venni. Úgyse tudja kihasználni, meg úgyis csak pofára esik vele. Hát meg többet fogyaszt nyilvánvalóan, hiába villany akkor is. És hogy abban az aksiból, tehát jobb a hatótáv. Úgyhogy én valószínűleg ezt ilyen szempontból átgondolnám. Hozzátéve persze, hogy a M-Performance modell, az meglátjuk mindjárt. Kajakabb, de közúton biztos, hogy egy különbség van ugye, hogy ennek 190-ben van limitálva a végsebesség, az M-Performance 225. De 130-at mind a kettő stabilan tudja. Ez a lényeg. Pont ahogy mondtad, olyan nagyon szépen kulturáltan húzza ki a hátulját, és úgy gyorsított ki Jani is, úgyhogy nekem maga a mozgás nagyon tetszik. Időmérés első kör 51,259. Merül? Lehet, hogy melegszik. 36,692-es. Másfél másodperc, úgyhogy nagyon, megint nagyon sokat számít. Na ez a másik, amit látunk minden elektromosnál. Mindegyiknél, és ezt láttuk Tesla-nál, Porsche-nál. Kétszer egy formát nem mennek. Nem. És egyébként az érdekes, hogy pont az ilyen
kicsit tömeggyártásosabb modellek dobják a legnagyobbat. Tehát emlékszem, hogy a Maki is valami eszeveszett óriás különbséggel ment a második ember. Igen. Az X-el is, emlékszem, hogy az X-nél is valami... Igen. És hát azért itt is másfél Azt hiszem a másodperc. Taycan, amelyik egyébként nagyon komoly hűtéssel bír, és ott kisebb az esély. veszteség, Ott igen. is egy idő után, ha túlmelegszik, a versenypályán autóztattam a Taycannal, és ott is van, amikor, tehát érezhetően becsökken, de azért ott sokáig stabil. Megint szembesültünk ugyanazzal a problémával, amivel az elektromos autóknál itt nálunk majdnem mindig, hogy nagy a veszteség a második pilótának, másféllel mentél lassabbat, mint a Csabi, és pontosan tudjuk, hogy nem azért, mert elfejtettél vezetni. Milyen az élmény? Az a furcsa, hogy pont ezzel akartam kezdeni, hogy kb. 3 kanyar után éreztem, hogy már nem úgy megy, mint a rajtnál. Aha. Tehát belülről is érezhető. Igen, tehát hogy most már kevésbé lelkes, de érdekes, mert a hátsó gumia meg így is azért elkezdett elmelegedni, mert a második körön meg 2 helyen is megcsúsztam, ott addig nem. Hát a nagy tömeg azért Igen, és akkor már nagyon finoman kell a gázt adni, mert onnantól kezdve tényleg ilyen iszonyat nehéz kigyorsítani vele úgy, hogy mondjuk persze ki van kapcsolva a DST, tehát ha lenne, akkor semmi gond. De összességében nagyon jól kezelhető, tényleg szerintem szürreálisan erős így is, ha egy normál használhatod, főleg ott úgy belendül a egyenesbe még ez is, hogy utána rossz érzés megállni. Tehát, hogy egyrészt a tömeg is érződik egyből, de tényleg egy picit furcsa a vezetési élmény egy BMW-hez képest, mert bár hülye hangzik, de tényleg olyan, mint a Porsche, hogy egy picit könnyű az óra az egész, de amúgy meg iszonyat jól kezelhető, és szerintem nagyon jól megy. Tehát, hogyha választanom kéne utcára, akkor biztos ezt választanám, az meg az elmebeteg változat. Akkor most egy kis szünet, meg egy kis pihenő, mi meg pedig szerzünk jó pár száz lóerőt magunknak, és már is visszatérünk hozzátok. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Visszatértünk a reklám után, és akkor jöhetnek újra az adatok, hogy aki esetleg nem volt itt a műsor elején, az meghallgathassa, hogy mit tud a másik villanyautónk. A másik ugye M50D, de M50D. Ha az lenne, de boldog lennék! Szóval M50, M-Performance. i4, igen, tehát 544 lóerő a Sport Boost módba, a Launch Controlnál, tehát ebben van rajta automatika, és 795 Newton. Tehát gyakorlatilag 200 lóerő tényleg a különbség? 204 igen, pontosan, de igen, az azért elég erős. Igen, körülbelül annyi. És főleg, hogy az első tengelyen van. Ugye azzal húzza az első tengelyt, tehát sokkal erősebb, 3,9 alatt gyorsul elvileg 100-ra, és plusz 160 kg. Tehát ez a különbség a kettő között. Nyilván ennek megfelelően feszesebb a hangolása, picit más a balansz, ahogy elmondtam, úgyhogy nagyon kíváncsi leszek. Nem M3-ashoz kell hasonlítanunk meg ilyenekhez, ugye ez egy M-Performance modell, tehát inkább egy ilyen M40i-hez gondolnám majd hasonlítani, illetve hát persze a örök kérdés a Model 3. Pont ezt akartam kérdezni, hogy Taycan és Model 3-hoz képest mit várhatsz tőle? Hát izgalmas. Kicsit erősebb, mint a Model 3, viszont nehezebb. Aha. Tehát ugye nemzetközi teszteket nézegetve, meg összehasonlításokat, hogy mindenki egymásnak feszült, hogy melyik a gyorsabb, melyik a jobb, ilyesmi. A alacsony tempónál a súlyelőnye a Model 3-nak vélhetően az jelentős, senki jön, de azért én bízom benne, hogy hát ha valahogy sikerül erre rácáfolnunk, vagy akár még jobb időt is futni, annál meglátjuk. Janit meg se kérdezem, mert már mesélt az élményeinkről erről az autóról, játszátok le, hiszen megint nagyon sokat fog számítani, látva az előző autóból is, hogy ki megy elsőnek. Hát menjen ő a gyári instruktor. Azt még nem mondta, hogy ugye van rajta egy plusz szélesítés. Igen. Az azért, mert hogy ezen a kocsin még pluszban ilyen szélesebb gumi van, tehát hogy ez a elérhető maximum. Individuál rendelhető, hogy hátul 285-ös gumi van tehát rajta, még ez is segít a 255-ös, tehát... És P0 van rajta, csak hogyha nézők kérdezik. Igen. Az jó ehhez egyébként, mert szoktad mondani, hogy az még van olyan BMW, amin vállalható is lenne szemben. Az jó kell, hogy működjön. Tehát határ esetben nem mentem vele, az igazság, tehát csak így közúton, kényelmesen gurulgatva, de tapasztalat szerint azért ez most sokat fejlődött ez a márka is.
Csabi, melegítsd meg, és aztán lássuk, mit tud a jármű. De ne nagyon. De igen. De ne nagyon, igen. Tehát úgy melegítsd meg, hogy meleg legyen, de ne fogjon el. És ugye ne felejtsük el, hogy 106-tal tudtatok átmenni a Bordeauxval, úgyhogy nagyon kíváncsi leszek majd a második kör kezdeténél, hogy mennyi az átmeneti sebesség. Több lesz. Szerinted 120-ba belejön? Azt nem hiszem, de... Nem? Aztán cáfoljon rám. Még jobb gumi is van rajta, ugye, egy fokkal. Én továbbra sem bírom a versenypályán megszokni ezt a látványt, amit így már belső kerékkel, megálló fékezés, minden, amit a Taycannál, meg a Tesláknál is látok, meg ennél is, hogy megeszi maga alatt az aszfaltot, de igazándiból tehát mégse látom, hogy mi van. Hát konzervatív vagy, és a hangélményt. Igen. Egy vén szar vagyok, maradjunk annyiban. Ott azért. Sokkal gyorsabban jött át a sikánon, mint azzal. Pedig hát ugye azt mondjátok, hogy nagyobb a súly, tök meglepő. Kanyar tartom egy kicsit lassanak. Onnan így hip. Onnan kirúgják a utat alóla. 110. 110. Igazániból az csak 4 km/h, az nem ugyan eszeveszett különbség. Szerintem későn tud kigyorsítani. Kigyorsítani, igen. Alattad úgyis nem elül, úgyhogy te majd adjál neki. Kicsit bátrabban kell nyomni a gázt. Kipázzad egy kicsit. Hadd örüljenek itt a BMW főnökség, meg mindenki. Gumi így forog a szemük. Ez PR flotta, tehát sagórat kell fel. Ó, hát akkor ő majd csak a műsorban látja. Akkor meg mindegy, Jani. Azért meg úgyis kapok. Persze, azért mondom, akkor nem kell visszavenni az arcból, akkor csapjad neki. Nem érzek eszeveszett különbséget, nagyon őszintén szólva. Úgy süt a nap, hogy nem látom az eredményeket. És első kör 47,37 ezred. Azért? Na. 2,7. Jó, én egy másik műsort néztem, hagyjatok békén. Jó! Jó, ez nem olyan szar! Így már érzel eszeveszett. Na figyelj már oda, tehát úgy van, hogy a sima Performance Model 3-at azt megverte 5 századdal, meg a Taycan Turbo S-t is megverte 6 századdal, az SP100D-t megverte 1 másodperccel, és akkor a Performance 2 gyorsabb nála 7 tizeddel, és a Taycan Turbo S másodikra, amikor melegebben meg jobban mentetek, ugye azt tud 1,5 másodperccel gyorsabbat. Amikor a Csabi ugye kipróbáltad a Taycan az másik liga. Igen. A Teslához érdemes. Tehát gyakorlatilag a sima Performance-t azt megfogja, és ugye a Performance 2-t, ugye a felhúzottabbat, azt tudod 7 tizeddel jobbat menni nála. Ennél jobb nem kell, szabad a köröd, János. És ez egyébként abszolút időben, hogyha valaki ennek vásárlásán gondolkozik, egy 488 GTB Ferrari-val ega. Igazániból ezt tudnám így elmondani. Nem volt jó gumi. Jó, de a 458-at viszont megveri 4 századdal. Tessék. Na, Ferrari? Azt mondta, Ferrari. csak egy eláruljam ilyen titkokat, ő nem érzi sokkal jobbnak ezt. Majd 2,7-tel. Nem, a sikánon jobban mentél, de egyébként meg ugyanolyan kicsit szenvedős volt itt a kanyar, várni kellett a kigyorsításon, csak 4 km/h volt gyorsabb az átmeneti sebességet, tehát igazándiból nem nyúltam magamhoz per pillanat. Aztán bemondták az eredményt, azóta meg nem tudom elengedni a végét. 47.037, amivel ugye a nézőknek meg önnek már elmondtam, hogy nyilván a Taycan Turbo S-t, amikor te széthajtogattad és mentél 45 közepét ugye másodikra, az egy másféle jobb eredmény, és a Model 3 Performance második erősebb változata tud még 7 tizeddel jobbat, de a sima Model 3 Performance-t azt már megveri 6 századdal, és a Taycan Turbo S elsőre pedig megveri szintén 6 századdal. Tehát, hogy tudja ugyanazt az időt. Szerintem igen, és ennél még tudna akkor többet, ha jobban kigyorsítani. De egyrészt teljesen más kávéház a kettő, tehát egészen más minden. Sokkal feszesebb, sokkal keményebb.
de hiába van kikapcsolva minden, nem gyorsít úgy ki, tehát hogy gyorsít, de mikor egyenesbe van a kormány, akkor ezt láttuk. És muszáj úgy menni hát, és minél hamarabb próbáltam nyitni a kormány, ezzel nem játszol, hogy csúszkál össze-vissza, semmi, fordul. Ez egy ilyen nehéz bombázó, tehát ilyen szempontból. Ahhoz képest, hogy nehezebb, bocsánat, hogy belevágok a szabadba, látványosan jobban tudtál átmenni sikánon, az hogy tud megvalósulni? Stabil. Azzal, hogy betapad az elején? Nagyon, nagyon stabil. Tehát, hogy még lehet, hogy be lehetett volna egy picivel jobban is engedni. Valahogy hülyén hangzik, de féktávokon jobbnak is érződik. Nagyon hülyén hangzik tényleg. Nem tudom miért. Valószínűleg azért jobb, mert biztosabbnak érzed, hogy tapad valamit az eleje. Igen, meg kicsit jobban, tehát az, hogy az első tengelyt lenyomja, ez nyilván befordulásnál segít. Tehát nagyobb tempót be tudsz vinni a kanyarba, persze kicsit nagyobb a kerék is rajta, kevesebb a ballonossága, stb. Tehát még precízebb az irányíthatósága, de kanyarbejáratokon jobb, nem olyan játékos, és akkor adja rá igazán a teljesítmény, mikor kinyitod a kormányt, akkor kilő, mint a bolond. Tehát akkor elképesztően megy. Viszont nem tudod a kijáraton olyan finoman irányítgatni gázzal, mint azt. Tehát ez tényleg egy ilyen egészen más stílus. János, miközben te elmész, azért Csabinak még mondok akkor BMW abszolút eredményeket, ahol egyébként az autó 9. helyre jött be, X6M Competition-t megver, és 3/10-re van az M4 Competition tuningolt változatától, és 4/10-re van mondjuk egy AC Schnitzer tuningos M5-től. Úgyhogy azt gondolom, hogy ott is viszonylag mérvadó időt autózott. M2 Competition előtt az a kétszer mentetek, az egyik tudott 46-3-at, a másikat meg tudtátok verni. Igen, ott gumikülönbség volt. Tehát, hogy azért ez BMW-n belül is egy eléggé paraszt idő. Ez egy nagyon erős idő, úgy, hogy én továbbra se M3, M4-hez hasonlítanám igazándiból, de azokat viszont megveri? Volt egy M340i. Hát a 2014-es M3-at, meg a 2015-ös M4-et, azokat mind megveri. Igen. Azokat 3-4/10-ekkel megveri. Komoly. Nem olyan játékos, ez tényleg egy ilyen keményebb fiú. Az M440i X-Drive-nál 1,5 másodperccel gyorsabb. Azért mondom, hogy ez egy nagyon, nagyon vérlázító idő. Hát meg nézd meg, hogy abszolút harmadik villany. Akkor ez így rendben van így elsőre. Ez elég komoly. Megmondom őszintén, ez pozitív irányba meglepett ilyen szempontból. Ezt éreztem, hogy nagyon megy, de azt hittem sokat vesztünk azzal, hogy csak úgy gyorsít ki, amikor egyenesben van a kormány, mert addig is gyorsulgat, de akkora a különbség, mikor... Látni fogod, mert mondom, kívülről is láttuk, hogy miért vársz ennyit a gyorsítással, mert hogy a Bordeauxval sokkal korábban lehetett. Én nem vártam. Igaz, hogy picit úszott, de hogy itt meg látszik az, hogy amikor egyenesben vagy, akkor megrúgják, de addig meg olyan... Én már rég adtam volna, nyomtam a gáz, csak addig nem engedte, úgyhogy próbáltam minél hamarabb nyitni, de hát ugye a pályaszéle az ott van, ahol... Az adott. Igen. Úgyhogy... Janni egész máshogy próbált, igen, itt kicsit beletörni, hogy de nem nyert vele semmit, mert 105 az átmeneti, neked 110 volt. Tehát ez lassabb, mint a Bordeaux, mert a Bordeaux 106-tal ment át. Úgyhogy már megint valószínűleg ugye majd szembesülünk a merüléssel. Kicsit visszább vett a hőmérséklet. Ugye itt nem is az, hogy merül, hanem méri az akkumulátor hőmérsékletet, mindent, és annak megfelelően szabályozza. Ez a villanyvilágban ezt meg kell szokni, hogy egy-egy gyorsításra, egy-egy intenzívebb használatra jók, de ha folyamatosan nagy teljesítményt kell leadni, azt azért nem úgy veszik. Nem lesz semmi bajjal, csak visszább vesz a teljesítményből. Igen, sokkal kijebbről próbál kezdeni, hogy eltörje a kanyart. Igen. De hát sajnos kicsit azt érzem, hogy szélmaromharcot vív. Lehet, ez most nem tűnik teljesen fairnek. Első kör 48,64 ezred. Egy másodperc. Teljes idő 1 perc 31,367-es. Az viszont meg már 1,6. Az már sok. Tehát, hogy igazániból ugyanúgy kap, nem ugyanannyit még egyszer, csak 6/10, de még jön rá. Tudod, hogy miért nem kap újra 1 másodpercet, mert nincs benne a rajt. Nincs álló rajt. Így van. Igen. Így van. Hát ez ilyen. Úgy tűnik, hogy... Figyelj, ezt egy óriás tanulság nekünk egyébként most már, meg gondolom a nézőknek is. Egyébként ami még érdekes, hogy a különböző üzemmódokban különböző teljesítményt ad le eleve. Tehát a Comfort, Sport, Boostban... Nem mindig adja az 544-et. Nem mindig, igen. Hát meg azt a spórol 795 Nm. Szóval ez egy gyorsabb autó sokkal. Utcára én magamnak a Bordeaux-t választanám, nem a színe miatt.
Gyakorlatilag kerek 1 másodperc a különbség, de hát erre számítottunk is. A második körön 6/10. Ami még érdekes, hogy az átmeneti tempód az a 110-hez képest 105 volt, pedig láttuk, hogy másik irányvonalat próbáltál a kanyarba, hogy gyorsabban tudják kigyorsítani, de ugye a 105 az még a Bordónál is 1 km/h lassabb. Ezek az infóim, mi a hír? Hát ugye velem az olyan autók mindig kicsesztek, amikor ugye ez az egyenes kormányállást kell. Én egy gyönyörű éveket szeretek autózni, az, hogy kb. Görcsösen a végén már visszarántottam egyenesbe, mert kb. Néztem, hogy 5-10 fok között van az érték, amikor ráenged, addig semmi, addig megy egy ilyen, mondjuk úgy, mint ez, és utána van a plusz örültség. Úgyhogy szerintem minden más előnye az abból, hogy sokkal jobb a tapadás és sokkal keményebb. Tehát, hogy az egyenesekben nem hoz akkorát, pont azért, mert legtöbbször nem áll ezen a pályán egyenesbe a kormány. Tehát szerintem ez szoftveresen, ha egy picit ezen javítanának, hogy nagyobb kormányállásnál is még adnak gázt, akkor sokkal gyorsabb autó lehet. Egyébként most, hogy mondod, a Model 3-nál ez volt, ez nem volt ennyire túlszabályozva. Hát 4 kerékkel tudtatok kiúszva a kanyarból. Ő adta a gázt, nem foglalkozott semmivel. Így van. Szerintem lehet, és valószínűleg ott van a differencia. Ott biztos, mert abban nem 7/10 van, abban még több van. Tehát ez sokkal stabilabb annál. Az a kanyarokban ehhez képest lötyögött, meg össze-vissza ment. Csak hagyta, hogy menjél. Nyomtál, akkor az ment. Igen, és azért az nem ő meg gondolkodik. Mondom, ezt szerintem szoftveresen kicsit fésülnék, akkor simán akár 1 másodperc egy gyorsabb autó lehetne szerintem, mert annyira fogja addig, hogy őrült a különbség. És egyébként első autómban úgy kellett vezetni, hogy gyorsan visszarántam, és Az abszolút harmadik villanyidő volt a héten, ezek voltunk mára, kövessetek bennünket Instán, Facebookon, YouTube-on, jövő héten találkozunk. Sziasztok! Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.